Gondolkodott már azon, hogy egyeseknek miért sikerül olyan könnyen megvalósítaniuk az álmaikat, míg mások látszólag sikertelenül küzdenek, pedig nagyon igyekeznek. Ismered azt az érzést, amikor látod, hogy valaki pontosan azt éri el, amit te szeretnél, miközben te még mindig küzdesz a céljaid eléréséért. Ma szeretném megosztani veled az egyik leghatásosabb titkot, amelyet Neville Goddard, a manifestáció egyik legnagyobb mestere tanított arról, hogyan vonzhatod be gyorsan a vágyaidat a valóságodba. Ez nem csak egy újabb módszer, ez az a kulcs, amely teljesen átalakíthatja a megnyilvánulási képességedet. Képzeld el, ha megtanulhatnál egy olyan hatékony technikát, amely örökre megváltoztatja a valóságod megteremtésének módját. Egy olyan technikát, amely, ha valóban megérted és alkalmazod, képes gyorsabban valóra váltani az álmaidat, mint azt el tudnád képzelni. Amit ma elárulok, az valami olyasmi, amit kevesen értenek igazán a manifestációs folyamatról. Ez a kívánt állapot feltételezésének módszere, egy titok, amely helyesen alkalmazva drámaian felgyorsíthatja a megnyilvánulásaidat, és olyan módon változtathatja meg a sorsodat, ahogyan azt soha nem is gondoltad volna. És tudod, mi a legérdekesebb? Ehhez a módszerhez nem kell megváltoztatnod a külvilágot, a belső világod egyszerű megváltoztatásával kezdődik. Egy olyan változással, amely, ahogyan azt ma felfedezheted, képes az egész valóságodat úgy átrendezni, hogy az megfeleljen legmélyebb vágyaidnak. Készüljetek fel! Mert a következő néhány szóban pontosan felfedezed, hogyan vedd fel azt a tudatállapotot, amely természetes módon vonzza a vágyaidat, küzdelem, erőltetés és az árral szemben evezés érzése nélkül. Ez az a pillanat, amikor a saját tudatod ereje által átalakíthatod az életedet. Próbáltad már valaha is manifestálni a vágyaidat az interneten talált technikák segítségével? Ismered azt az érzést, hogy mindent jól csinálsz, minden nap vizualizálod a célodat, ismételgeted a megerősítéseidet, megalkotod a víziótábláidat, de mégsem történik semmi. Olyan, mintha próbálnál ráhangolódni a kedvenc rádióállomásodra, de akárhányszor is tekered el a tárcsát, csak statikus zajt hallasz. Frusztráló, nem igaz? Tudod, hogy a zene ott van, szinte hallod, de valami mégsem áll tökéletesen össze. Mi lenne, ha azt mondanám, hogy van egy nagyon konkrét oka annak, hogy a megnyilvánulásaid nem olyan sebességgel történnek, ahogyan szeretnéd? Valami olyan alapvető dolog, amit ha egyszer megértesz, rájössz, hogy csak egy apró kiigazítás választ el minden álmodtól. Tudod, sokan éveket töltenek azzal, hogy csak külső technikákra, rituálékra, megerősítésekre, vizualizációkra összpontosítva próbálják manifestálni a vágyaikat. Neville Goddard, a valaha élt egyik legnagyobb manifestációs mester azonban felfedezte, hogy az igazi titok nem ezekben a technikákban rejlik. Az igazi blokk abban rejlik, ahogyan a vágyaidhoz kapcsolódsz. Vagy inkább abban, ahogyan létezel velük kapcsolatban. Mert, ahogy Neville mindig is tanította, minden egyetlen ponton kezdődik, a belső állapotban, amit felveszel. És pontosan ez az a pont, ahol a legtöbb ember megbotlik anélkül, hogy észrevenné. Rossz helyről, rossz frekvenciáról, rossz állapotból próbálnak megnyilvánulni. Olyan ez, mintha egy fontos hívást próbálnál meg lebonyolítani egy mobiltelefonnal, amin nincs térerő, mindegy, hányszor próbálkozol, a kapcsolat egyszerűen nem jön létre. De ma ez meg fog változni. Mert pontosan elárulom neked, hogyan vedd fel a megfelelő állapotot, azt, amely természetes módon vonzza a vágyaidat a valóságodba. És ha megérted ezt a titkot, rá fogsz jönni, hogy a megnyilvánulásnak nem kell állandó küzdelemnek lennie, olyan természetesen folyhat, mint a légzés. Most szeretném felfedni neked a leghatásosabb titkot, amit Neville Goddard tanított a megnyilvánulásról. Ez valami olyan egyszerű és mégis olyan mélyreható, hogy ha igazán megérted, teljesen meg fogja változtatni azt, ahogyan a valóságodat teremted. A kívánt állapot feltételezése nem csak egy újabb manifestációs technika, ez a teremtés lényege. Ez az, hogy úgy élsz, lélegzel és létezel, mintha az, amit szeretnél, már a jelenlegi valóságod lenne. Ez nem színlelés, ez szó szerint azt a valóságot lakja a tudatodban. Látod, Neville forradalmi dolgot tanított nekünk, amikor a megvalósult vágyad állapotát veszed fel, nem csak álmodozol.
Szó szerint összekapcsolódsz önmagad azon változatával, amely már rendelkezik mindennel, amire vágysz. Ez olyan, mintha az egész lényedet a vágyott valóság pontos frekvenciájára hangolnád. Hadd mondjak egy gyakorlati példát, képzeld el, hogy a vágyad a pénzügyi jólét. Ahelyett, hogy a számlák miatt szoronganál vagy a pénz miatt aggódnál, elkezded érezni a bőség mélységes háláját. Elkezded megtapasztalni annak a biztonságát és békéjét, aki már él ebben a jóléti valóságban. Ezt a jólétet lélegezzétek be, ebből a perspektívából hozhattok döntéseket, ebből a bőségből tervezitek a jövőtöket. És itt van a központi pont, amit sokan nem értenek, nem arról van szó, hogy úgy teszel, mintha lenne valamid, hanem arról, hogy felismered, hogy spirituális szinten már van. Arról van szó, hogy a tudatodat ehhez a nagyobb igazsághoz igazítod. Mert, ahogy Neville mindig is mondta, a képzeleted nem a valóságtól elkülönülő valami, ez Isten saját teremtő ereje, amely rajtad keresztül működik. Amikor ezt igazán megérted, valami varázslatos dolog történik, abba hagyod a megnyilvánulásért való küzdelmet, mert felismered, hogy a megnyilvánulás már teljes a spirituális síkon. Az egyetlen feladatod, hogy hűséges maradj ehhez az állapothoz, hogy ebből a kitágult tudatosságból élj, hogy ezt az új valóságot lélegezd be a napod minden pillanatába. Ez az igazi titok, amit sokan keresnek, de kevesen értik meg igazán. Ez nem arról szól, hogy csinálj valamit, ez arról szól, hogy legyél valami. Arról van szó, hogy olyan természetesen létezhetsz a megvalósult vágyad állapotában, mint ahogyan lélegzel. És amikor ezt teszed, a külvilágnak nincs más választása, mint hogy átszervezze magát, hogy tükrözze ezt az új valóságot, amit a tudatodba vettél. Most pedig szeretnék elmagyarázni valami lenyűgözőt arról, hogyan működik valójában az elméd a megnyilvánulási folyamatban. Ismered azt az érzést, amikor nagyon akarsz valamit, de semmi sem történik. Ennek nagyon konkrét oka van. A tudatalattid, az a hatalmas rész, amely valójában a valóságodat teremti, nem reagál arra, amit felületesen akarsz vagy kívánsz. Arra reagál, amit a szívedben valóban igaznak hiszel. Olyan, mint egy termékeny kert, nem választja ki, hogy melyik magok nőjenek, egyszerűen csak táplálja az összes magot, amit elültetsz benne. És itt van a titok, amit Neville felfedezett, amikor érzelmileg átveszed a kívánságot teljesülésének állapotát, szó szerint átprogramozod a tudatalattidat. Olyan, mintha az agyad szoftverét frissítenéd egy új verzióra, egy olyan verzióra, amely természetes módon vonzza azt, amit szeretnél. Hadd mondjak egy gyakorlatias és erőteljes példát, képzeld el, hogy mély és tartalmas szerelmi kapcsolatot szeretnél. Ahelyett, hogy arra gondolnál, hogy milyen magányos vagy, most elkezded érezni a szívedben ennek a szerelemnek a melegét. Érzed a biztonságot, hogy van melletted valaki különleges. Megtapasztalod a közös beszélgetések, a közös nevetés, a szeretetváltás örömét. Nem színlelsz, szó szerint megteremted ezeket az érzéseket a testedben, a sejtjeidben. És tudod, mi történik? A tudatalattid elkezdi igaznak elfogadni ezt az új valóságot. Mert számára nincs különbség a között, amit élénken, érzelmekkel képzelsz el, és a között, ami fizikailag megtörténik. Ez az, amiért oly sok embernek nem sikerül a megnyilvánulása, megrekednek a birtokolni akarásban, ahelyett, hogy a szívükbe fogadnák a már megvan, az elméjüket a hiány, a beteljesületlen vágyakozás frekvenciájára hangolják. De most, hogy ismered ezt a titkot, másképp is cselekedhetsz. Már ma elkezdhetsz a beteljesült vágyat perspektívájából élni. Engedheted, hogy a tested most megtapasztalja a beteljesülés érzelmeit. Mert amikor ezt következetesen teszed, valami rendkívüli dolog történik, a tudatalattid elkezd dolgozni a nap 24 órájában, hogy ezt az új hiedelmet a fizikai valóságoddá alakítsa át. És tudod, mi a legjobb rész? Nem kell tudnod, hogyan fog ez megtörténni. Az egyetlen feladatod, hogy hű maradj ehhez az új érzelmi állapothoz, bízz a folyamatban, és hagyd, hogy az univerzum megszervezze helyetted a részleteket. Mert mindig megtalálja a módját annak, hogy manifestálódjon az, amiben igazán hiszel, hogy a tiéd.
Most megosztok veled néhány gyakorlatias és erőteljes technikát, amelyet Neville Goddard tanított, hogy természetes és hatékony módon vedd fel a kívánt állapotot. Az első és leghatásosabb technika közvetlenül elalvás előtt történik. Ez egy varázslatos pillanat. Ilyenkor a tudatos elméd ellazul, a tudatalattid pedig fogékonyabb az új benyomásokra. Tehát, miközben az ágyban fekszel, csukd be a szemed, és vizualizálj egy konkrét jelenetet, egy kis jelenetet, amely a már teljesült kívánságodat jelképezi. Például, ha a kívánságod egy munkahelyi előléptetés, lásd magadat az új irodádban ülve, az ablakon kinézve, az új szék kényelmét érezve. Vagy képzeld el, ahogy egy kollégád gratulál neked az új pozíciódhoz. Tarts ezt a jelenetet életben, valóságosnak, kézzelfoghatónak. És itt a titok, ez nem csak vizualizálás, ez érzés. Érezd a mély örömet, a túláradó hálát, a beteljesülés érzését, mintha ez már a jelenlegi valóságod lenne. A nap folyamán alakítsd ki az önmagadba merülés szokását. Olyan, mintha színész lennél, akinek teljesen át kell élnie a szerepét. Tarts néhányszor szünetet, és kérdezd meg magadtól, hogy érezném magam, ha már teljesült volna a kívánságom. Hogyan viselkednék? Hogyan lélegeznék? És aztán vegyük fel ezt az állapotot, akár csak néhány percre is. Tudom, hogy néha kétségek merülnek fel. Ez természetes, ez emberi dolog. De ne feledd, a tudatalattid olyan, mint egy kert, azt a magot fogja termeszteni, amit következetesen elültetsz benne. Ha kételyekkel táplálod, még több kételyt fogsz aratni. Ha bizonyossággal és hittel táplálod, megnyilvánulásokat fogsz aratni. Amikor negatív gondolatok merülnek fel, és fognak, ne küzdj ellenük. Csak figyeld meg őket, és óvatosan helyettesítsd őket egy erőteljes megerősítéssel, ez már megtörtént. Ez valóság a tudatosságomban, és ezért meg kell nyilvánulnia a tapasztalatomban. És itt van egy erőteljes technika, amit kevesen ismernek, amikor megjelenik a kétség, ahelyett, hogy megpróbálnád elhessegetni, adj hálát. Igen, legyél hálás. Mert ez a kétség pontosan azt mutatja meg, hogy hol kell megerősítened a hitedet. Olyan, mint egy térkép, amely megmutatja, hol kell keményebben dolgoznod. Ne feledd, nem próbálsz meggyőzni senkit, csak saját magadat. Nem kell bizonyítanod semmit a külvilágnak. Az egyetlen feladatod, hogy hű maradj a kívánt állapotodhoz, függetlenül attól, hogy mit mutatnak az aktuális körülmények. Mert ha sikerül ezt az állapotot belsőleg fenntartanod, a külvilágnak nincs más választása, mint hogy átrendezze magát, hogy megfeleljen az új valóságodnak. És tudod, mi a végső titok? A következetesség. Nem arról van szó, hogy egyszer vagy kétszer csinálod, hanem arról, hogy ebből a helyről élsz, belélegzed ezt a valóságot, amíg olyan természetessé nem válik, mint a levegő, amit belélegzel. Mert amikor ezt teszed, akkor már nem manifestálódsz, egyszerűen csak az vagy, akinek választottad magad. Most megtanítom neked, hogyan kezdheted el pontosan alkalmazni ezt az erőteljes módszert még ma. És amikor azt mondom, hogy ma, akkor szó szerint ma értem, mert minél hamarabb kezded el, annál hamarabb fogod látni az eredményeket az életedben. Az első lépés az, hogy válassz egy konkrét vágyat, amin dolgozni szeretnél. Figyeld meg, hogy konkrétat mondtam. Nem elég azt mondani, hogy több pénzt akarok, vagy szerelmet akarok. Légy pontos, szeretném, ha előléptetnének regionális vezetőnek, X fizetéssel, vagy szeretnék egy mély szerelmi kapcsolatot valakivel, aki osztozik az értékeimben és az álmaimban. A második lépés a mentális jelenet megteremtése. És itt egy titok, amit kevesen tudnak, minél egyszerűbb és tisztább ez a jelenet, annál nagyobb ereje van. Válasz egy rövid, mindössze néhány másodperces pillanatot, amely a már megvalósult vágyadat ábrázolja. Például, ha a vágyad az előléptetés, lásd az új kitűződet a neveddel és a munkaköröddel. Ha a kapcsolatodról van szó, érezd a különleges valakit szerető ölelését, amikor hazaérsz. És most a harmadik és legerőteljesebb lépés, lefekvés előtt, amikor az elméd természetes módon ellazult és befogadó, 5-10 percig élje át ezt a jelenetet.
De ne csak vizualizáld, érezd. Érezd a mély hálát, a túláradó örömöt, a békét, hogy teljesül a kívánságod. Hagyd, hogy ezek az érzelmek tested minden sejtjét betöltsék. És itt a titok, ami mindent megváltoztat, ezt minden este meg kell ismételned, minden este, kivétel nélkül. Nem arról van szó, hogy egyszer vagy kétszer kell megtenned, arról van szó, hogy addig kell átítatnod a tudatalattidat ezzel az új valósággal, amíg az valóságosabbá nem válik, mint a jelenlegi körülményeid. Idővel észre fogod venni, hogy valami hihetetlen dolog történik, a akarás érzése természetes módon átalakul a már megvan érzésévé. Mintha valami megváltozna benned, és elkezdesz a megvalósult vágyat helyéről élni anélkül, hogy erőfeszítéseket kellene tenned érte. És tudod, mi a legjobb rész? Amikor eljutsz erre a pontra, amikor a már megvan érzése az új normáddá válik, a vágyat fizikai megnyilvánulása csak egy természetes részlet lesz, mert a valóságban, lelki szinten már a tiéd. Ne várj tehát tovább. Kezd el még ma. Ma este, mielőtt lefekszel aludni, add meg magadnak ezt az ajándékot. Engedd meg magadnak, hogy érezd az örömöt és a hálát a teljesült kívánságodért. Mert amikor ezt következetesen megteszed, az univerzumnak nincs más választása, mint hogy az egész valóságot átrendezze, hogy megfeleljen az új tudatállapotodnak. Ne feledd, sokkal hatalmasabb vagy, mint gondolnád. És most, hogy ismered ezt a titkot, semmi sem állhat az utadba, hogy megvalósítsd legmélyebb álmaidat. Itt az ideje, hogy átvegye teremtő erejét, és vágyait valósággá változtassa. Most egy olyan kérdést szeretnék feltenni neked, amely teljesen megváltoztathatja a perspektívádat, ha gyorsabban tudnád manifestálni legmélyebb vágyaidat, hogyan változna az életed egy év múlva. Állj meg egy pillanatra, és képzeld el ezt igazán. Gondolj az életed minden területére, amely átalakulna. Milyen lenne, ha minden nap azzal a tudattal ébrednél, hogy hatalmadban áll pontosan olyan életet teremteni, amilyenről mindig is álmodtál? Milyen lenne belenézni a tükörbe, és olyas valakit látni, aki megvalósította a legnagyobb álmait? És tudod, mi a legérdekesebb? Ez a valóság közelebb van, mint gondolnád. Valójában már létezik benned, és csak arra vár, hogy megnyilvánuljon. Mert most már ismered a titkot, amelyet Neville Goddard tanított neked, a vágyaid beteljesülésének állapotába való belépés erejét. Szeretném, ha most valami különlegeset tennél. Szállj rá egy pillanatot, és képzeld el, ha a legnagyobb kívánságod már most teljesülne, mi lenne más a mai rutinodban. Hogyan öltözködnél? Hogyan beszélnél? Milyen döntéseket hoznál másképp? És ami a legfontosabb, hogyan éreznéd magad belül? A beteljesülés, a teljesség, a hála érzése, engedd meg magadnak, hogy most megtapasztald. Mert pontosan ez az érzés az, ami felgyorsítja a megnyilvánulásaidat. Most pedig igazán szeretném tudni, mi a legnagyobb vágyad most. Az az álom, amitől már a gondolatától is hevesebben dobog a szíved. Oszd meg a hozzászólásokban, hogy mit szeretnél leginkább manifestálni, és mindenekelőtt azt, hogy mit érzel, amikor rájössz, hogy elérted. Amikor leírod a kívánságodat, többet teszel, mint hogy megosztod, kijelented az univerzumnak, hogy készen állsz a befogadásra. Átveszed a hatalmadat, mint a valóságot tudatos teremtője. És ne feledd, minden ember, aki valaha is valami rendkívüli dolgot manifestált, pontosan ott kezdte, ahol te most vagy, egy kívánsággal a szívében és a készséggel, hogy felvegye azt az állapotot, mintha már megvalósította volna ezt a kívánságot. És most közvetlenül hozzátok szeretnék szólni, akik eddig itt maradtatok. Már a kezetekben van a legerősebb titok, amit Neville Goddard tanított a manifestációról. Egy olyan titkot, amely teljesen átalakíthatja a valóságotokat, mégpedig mától kezdve. Tudjátok miért? Mert végtelenül hatalmasabbak vagytok, mint ahogyan azt felfogjátok. Az erő, hogy megteremtsd álmaid életét, mindig is benned volt. Ezt nem kívül kell keresned, ezt belül kell felébresztened. És most, hogy már ismered a módszert, amellyel átveheted a kívánt állapotot, nincs okod tovább várni. Nincs többé okod arra, hogy elhalaszd az álmaidat.
Nincs többé semmi okod arra, hogy olyan életet élj, ami kevesebb, mint amit megérdemelsz. Most van itt az ideje elkezdeni. Ma este, mielőtt elalszol, engedd meg magadnak, hogy érezd a vágyad beteljesülésének valóságát. Engedd meg magadnak, hogy akár csak néhány percre is úgy élj, mint az a személy, aki már megvalósította legmélyebb álmaidat. Mert amikor ezt teszed, amikor valóban átveszed a beteljesült vágyad állapotát, olyan erőt aktiválsz magadban, amely olyan erős, hogy a külvilágban semmi sem akadályozhatja meg a megnyilvánulását. És ne feledd, nem vagy egyedül ezen az úton. Ha ez a tartalom megérintette a szívedet, ha úgy érezted, hogy ez az üzenet pontosan az, amire ma szükséged van, akkor jó helyen jársz. Iratkozz fel most a csatornára, hogy még több erőteljes technikát kapj Neville Goddardtól és a vonzás törvényétől. Aktiváld a kis csengőt, hogy értesítést kapj, amikor egy új videó élesedik, mert minden videó egy új lehetőség arra, hogy álmaidat valósággá váltsd. Rendkívüli életed most kezdődik. A hatalom a te kezedben van. Használd bölcsen, és nézd, ahogy a varázslat megtörténik. Találkozunk a következő videóban, és ne feledd, te vagy a valóságot teremtője. Bölcsen nyilvánítsd meg.